Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart and watch it burn. Tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Sziasztok, itt Géplet 01. Itt van velem Bodály Mester és Skype 01. Sziasztok, én meg Bodály Mester, itt van velem Géplet 01 és Skype 001. No. Na, és akkor elkezdjük újra a Random Survivor-t. Ez most azért, igen, tehát elkezdjük újra a Random Survivor-t. Aminek nem tudom, hogy mennyire örültök, mert igazából nem nagyon néztétek a sorozatot. Nem tudom ki, hogy mennyire nézte, de most megint újra elkezdjük, mert úgy gondoltuk, hogy befejeztük egy rossz napon, amikor elnyomódott a szerver, úgyhogy most újra kezdjük, és... Van facsákányom, meg crafting is már van, meg minden Oké, akkor valaki menjen el bányászni, és akkor minél Én megyek. Aztán majd csinálok egy kőbaltát is, meg cuccokat. Igen, mert kőbalta, most Na gyere a csicska! fabaltázni meg, fabaltázni meg... Na, Bodály. Itt egy dungeon! Találtál? Itt van lenne egy dungeon, csak segítsetek már megpofozni a pókot. Itt egy dungeon, mondom! Hol? A pók dungeon! De dupla chest van! Fedezzetek! Anyád! Amíg a chestba vagy, addig nem tud bántani. Nem? Akkor... God, motherfucker! Gyorsan! Bodály, amúgy szerintem nekünk be van kapcsolva a god. Úgyhogy szerintem azt gyorsan kapcsoljuk ki. Hogy kell per god? Mód vagy hogy? Én is megnézem egyébként. Aha, most nekem volt god módom, úgyhogy ezért elnézést kérek. Ja, nekem is. Én is, bocsássatok meg. Jó, most kapcsoltam ki. Nekem is. Ja, várjatok, akkor bányászok gyors követ, oké? Úristen, mennyi. Hol van nekem a segítsetek nekem segítsetek már, mert ki akarom ütni ezt a hülye Poke Dungeon-t, hogy ne legyen gondunk vele. Basz meg, már 2 van. Ez nem lesz így jó. Hallod, ha fedeztek, akkor olyan én van egy fejem, beszarsz. Help me, fedezzetek! Oké. Gameplant fedezzed! Úgyis velem foglalkozik a pók. Új, fuck! Én halok! Én meghalok! Help me, motherfucker! Aha, én menekülök! Mondom, én meg fogok halni, jó, kösz, srácok, cseszétek meg! Istenem. Bazd meg, én is meg fogok halni. Anyád, takarodjál! Takarodj! Sky, bazd meg, te még nem is harcoltál! Hát én csinálom a ládát! Gyorsan fogod már el! Fogod már el, az Isten szerelmére! De bazd már meg! A bazd meg, Sky-kú! De mi van? Engem is fel! Hát is! Fogod már el, hogy per TP a szép... Engem is megöltök, mindegy. De Isten! De gyorsan TP-zd! De nem tudom elfogadni, mert még meg... Ja, jó, most már megkaptam. Én csak simán TP-zek most. Az hogy kell? Na jó, elegem volt belőletek. Ez így nem ér. Jó, most elnézést kérek ezért, de kurvára már elegem volt ezekből a kibaszott bukokból. Köszönöm. Isten, miért azt a csicskoladát csináltátok? Én csináltam. Na jó, és most elnézést kérek mindenkitől, de engem kibaszottul idegesít ez a hülye dungeon, úgyhogy ezt most én itt szépen kiütöm. Jó, a cuccok megvannak, az a jó. És most jönnek majd zombik, semmi cuccunk nincs. Szokásos. Én bányászok, szóval... Ott egy NPC falu, nézzétek már! Kajak. Hol? Itt van előttünk a láda mögött. Beszarsz! Azt észre sem vettük! Úristen! Gyorsan menjünk, mert a Kovácsnál lehet van valami. Jó, menjetek, én addig bányászkodok, oké? Ez nagyon karaj. Lakjunk Amúgy már! gyerekek, amúgy ja, hogyha már itt a lehetőség, akkor miért nem lakunk abban a izébe? Vigyázz, Nem, szerintem az nem olyan jó. Amúgy ja, így meg már megvan minden, úgyhogy csak a Kovácsot lopjuk ki, aztán menjünk. Anyád, nem bírok egyet mászni. Jó van, csak ne essünk bele a kútba, mert nem jövünk ki. Melyik a Kovács? Ez nem az. Nem, hogy nincsen náluk Kovács.
Kovács. A szopacs lenne. Szerintem nincs náluk. Szerintem sincs. Olyan creeper! Oh, fuck off! Hallod? Ó, Az egy vágjátok, fákjánk hogy van. van két diszkünk, az jó. Igen. Honnan? A chestből. Ja. Lehet, hogy a bónuszládat be kellett volna Az kapcsolni. meg Sky, kúsd le azt a szart! Mögöttem. Legközelebb, hogyha jövünk ilyen falutúrára, akkor jó lenne, hogyha felkészülnénk, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Vigyázz már, még mindig ölt. Anyád! Segítek már! Kurva anyád! Takarodjatok! Amúgy ezt a videót Menekülj! Srácok, amúgy ezt a videót megtekinthetitek Gameplatnél, és nálam is ugye a Hungaming csatornán, ahol most nézzétek el ezt a videót. Befagyott a Skype, ugye nem? Nem. Ahó. Jó van. Nem, és szép. Gameplant? Itt vagyok. És ami a legjobb, hogy van egy fákjánk! De faszal, Akkor és most jöhetne mi lesz? nekem, mert én... Jöhetne nekem a fakja. Hát most egyelőre érjük már túl ezt a szarnapot, ezt a szar éjjelt. Vágjunk fát, azt építsünk végre egy Új, felmegyek a fára, te! Hallod? Kurva egy pók, szó- no, ne engedjétek ki, a francba kijött! Nem szabad kiengedni a vízből, mert amíg vízben van, addig jó. Takarodja vissza. Visszamenjél! Van Timber mód, az zsír. Tudom, Az jó. Az kösz. Gameplant. nincs mit. Még van. Legalább van Timber módunk. Gameplan, Akkor a itt fában már nem fára lesz fölött olyan bent a konkrét. fán. Én itt élem túl az éjjelt. Egy árva fán. De Gameplan ne szedd, én Istenem! Van már boltán meg minden. Mentek bányászni? Mész bányászni Gameplan? Megyek. Ajaj, csak Akkor- én leszek a bányász. Fákjákat amúgy el kéne izé. Amúgy várjál már, mert nekem most kurva kevés életem van, meg minden, úgyhogy egyelőre be akarom csapva ezért, aztán majd nem tudom, meghalok, vagy vége az éjszakán. Nekem már ott van egy kis bányám, én csináltam ott egy ilyen kis szalt. Hallod, Gameplan? Most az kéne, hogy Meg jöjjön. addig megpróbálok vadászni valamit, mert így eléggé éhen fogunk halni. Egy, kettő, meg fákja kéne, ami ott van a faluban, én meg egyedül nem merek visszamenni érte. Miért? És Mi van a ez- Ó, falukon? egy pigi! Találtam egy pigit, és egy zombival együtt, úgyhogy... És egy skeletont is hallok, úgyhogy... Anyád már lőtt is egyet rám. Ott Itt van egy rajta. zombi! Hogy Itt a egy szarodat? csomó tehén, itt egy csomó tehén! Meg egy creeper! Mi Nem azt is nem, egy. nem tudom Gyere, megnyitni. pigi, pigi, pigi! Anyád a skeleton! meg! Anyád a skeleton! Halljátok! Anyád! Halljátok! Robbantott a creeper és felrepültem a Bazd izé. meg! Beszarok! Mind a kettőnket. Engem meg fenyegetnek a creeper bátyik, és én félek nagyon. Hol És én... vannak? A jó édes büdös anyádat nem takarod, ijeszgeted itt bodálymestert! Tessék, valaki nagyon megütött. Ja, egy skeleton lőtt meg. Nem tudom, fánál. Fán. tehén! Jönnek Adj az Jönnek az zombik! Kérem a húsod! Itt egy csomó tehén. Az egy Anyád! csomó... Mi a zombi? És hogy találunk vissza a ládához? Merre van? Én innen látom, mert ott van egy fákja, Istenem. Fejek. Mögötted. Tényleg. Anyád! Mi a zombi? Halljátok, már lávánk. van? Van lávánk, tudunk majd cobblestone generátort csinálni. Gameplan szórakoztunk, emlékszel a lábával. Ja. I believe I can... Ott egy gyolma! Igen, megszereztem Anyád, oda. de gyors vagy. Látok, a saplingeket ültessétek el. Nekem nem virágom van, meg van két szeplingel igazából. De de- ültessétek vissza. Azonnal. Anyád, két zombi, takarodjatok! Oké, Nem, öld meg őket, mert megölnek ketten! Hárman jönnek! Ezek mókusok! Bazzeg, engem is kettő. Most már 4! Takarodjatok már vágjátok? vissza anyátok lyukába. Na. Nálam van egy Anyád! Bazd meg, még egy harmadik mögöttem. Fuck off, bitch! Per TP. Ja, nem. Felmenekültem az egyik fára. Budaévra TP-zem. Azt vágjátok, hogy én tök faszán túlélek? Azt Bodályt üldözni minden zombi, beszarsz. Bodályt üldözni a zombi apokalipszis. Ne! Lesz a fáról! Pedig ott volt egy jó hely. Anyátok, na most meg engem üldöznek. Az összes! Engem Elűzöm őket messze a táborról, aztán rátok tépézek. Bodályt látom, Bodály, gyere! Nem kell egy
kis finom gameplant husi. Gyertek! Gyerekek, csak megküzdök mindannyiótokkal. Visszamenjé! Visszamenjé! Mondom, visszamenjé! Gameplant amúgy a szerver az nem izében van esetleg? Anyád mennyi van? Nehézben? Nem. Pedig nagyon úgy tűnik. Perdi... Vissza! Hogyha abba is volt, akkor most már nem abba lesz. Én pakolom szépen. Anyád picsája, te büdös buzi skeleton, hogy visszalökjél már. Menjél vissza! Menjél vissza! Anyád egy creeper! Gameplant 01 elhalálozik a videó első percében, de már 3-szor. Én nagyon faszán amúgy túlélek, azt vágjátok? Én meg Bodály. Van búza, azt nem vettük észre. Halljátok, én meg sem... Anyád, egyszer milyen haltam meg, gyorsak akkor ezek, bazeg! Na, mikor speedpotit ittak ezek, bazeg? Vagy mi a fasz? Halljátok, szereztem 10 búzát. Király. Jó van, gyerekek, már nappalodik, már csak egy kicsit kell kibírnunk. Anyád, találtam egy enderment. Laggy wood. Égjetek, buzik! De olyan zsír, hogy... Öld már meg őket, gameplant a zombikat, már nem bírom. Égjetek már, léci. Aztán vágom, hogy miért hallottam endermangot. Égjetek már, miért nem égtek? Égjetek már, nem tudok tovább futni. Itt egy 2 skeleton, lökjetek meg, azaz, kösz. Égjetek már, viszlek titeket a nap felé. Gameplant, ott vagy, látlak, ne bújj el. Én nem látlak téged. Én itt vagyok mögötted. Halljátok, legközelebb egy kardot Kaja. csinálok. Menjél, menekülj! Menekülj! Nézd, mi van a kezembe, game. Anyát, hogy összelőttek ezek a pibusz Halljátok, skeletonok. itt olyan zombi Ez az, elkezdtek égni! Igen, Yes! végre! Yes, oh shit. De a creeper még nem ég. Jó. Takarodjál, visszamenjél! Anyád, elkezdtem égni! Jaj. A kurva anyád! Áj. Buzi zombi. Azért. Gameplan 10 darab izén van. 10 darab búzát. Anyád, egy láncsisakos geci! Hát is akkor. Mi vagy te, banda vezér? Nekem van a legjobb sapim. Ez nem ég a napon, beszarsz. Biztos a sapka miatt. Igen, valószínű. Sapka. Jaj, te nagyon nagy. Sose öljük meg. Ó, leesne róla az a lánc sisak, hallod? Na, gyertek vissza! Én tök jól túléltem az egészet. Mi a szar? Mi? Oh, igen! Csinált egy nagy gödröt ide, és én is meghalok, melyre egy zombi itt szarol. Hát ezt nem hiszem el amúgy. 10 darab búza volt nálam. Amúgy, amit láttok itt, ez az alapspawn, tehát ez... Szevasztok, aranyos pókicák, nem lovagolhatlak meg? Nem engedi. Ellököm, bazzeg. Te, ha belököm a szakadékba, akkor mi lesz? Gameplant, bekelj vissza, és nézd meg, hogy mekkora lyukat csinált ez a szak. Most nem. Ez nagyon durva, hogy milyen lyuk van itt. Hát ezzel Mekkora? összeszarod magad. Mekkora lyukat Nem csinál. szarom össze magam. De hogy nem? Bodály, mi van rajtad? Pókfej? Gameplant és láva is van ott. Van Pillanat. persze. Na, mekkora Na, lyukat csinált sziasztok, volt? visszatértem, én vágtam egy kicsit. Én nem. Nézd már, Bodály, mekkora lyuk. Kaptam még egy Ezt a pókfej. creeper robbantotta? Aha. Nem, amúgy én ezt már láttam eddig is, hogy itt volt. Ha, rajta is van Láva pókfej. és vas. Jó, hát... Figyelj, van a chestben minden. Hol vagytok Szándékot. amúgy? Kibányászom, Én eltévedtem. De nehogy vasból, Jó, ha látom a elhasználd a napot. vasat. Nehogy ezt elhasználd a vasat, ott a cobblestone. Kibányászom. Meg- Amúgy meg kéne 3 vas. Van 3 vasunk? Most 4 is 21 lesz. is van. Mert most 21 is találtam. van. 20 Van. valamennyi van. Aha, Akkor persze, 3-at a chestben. elcsórok. Oké, csórj. De minek? Mert kell vödörre. És a videóra mit kezdesz? Cobblestone Nézd meg, generátort. Bodály, gyere le ide jobbra. Hol a crafting Ott vagyunk table? a lyukba. Hol Bodály, hol van a crafting table? Gameplan, neked honnét van olyan headed? Én öltem Neked pókot. is. Én is. Bodály, gyere már ide, Úgy hol van még egy a chestbe is. Ja nem, azt te csortad ki onnan, vagy mi? Igen, de az összes fát, meg mindent én szereztem, úgyhogy megér. Gameplan, gyere ide be a nagy lyukba, balra.
Itt vagyok, nézd, gyere! Ide nézd meg, ezt a creeper robbantotta, és ezt itt nézd már meg. Oké, majd mindjárt csak. Ez de durva. Na Bodály, a crafting table hol van, gyerekek? Jan, az benn van a chestben, mert kiszedtem, mert... Akkor Agni létszi. Azért. Még pókfej van. Ó, Öltünk pókokat. Nem is keveset. vas, itt a vas. Azt vágjátok, hogy én már annyi fát szedtem, hogy ez elég lesz egész random survival sorozatunkra. Ha csak nem basszátok el. Az összeset. Nem. Mert már van többször 64. Van már többször 64 fa. De azt kérem, hogyha találtok saplinget, azonnal ültessétek vissza. Oké? Ja, Bodály mester, mentsük meg az esőt. Nem, csak kell a folyamatos fa után próbálás, mert a Minecraftban szinte... Itt vagytok? Na, bocsássatok meg, itt volt egy kis vágás nekem. De itt vagyok. Na, nekem meg van 3 kenyerem. Oké. Akkor most megcsináljuk a cobblestone generátort. Minek cobblestone generátor? Lemész, az bányászol. Tudom, de azért így egyszerűbb. Lehet. De amúgy a végén az amúgy nether portált is építhetünk, ha lesz hozzávalunk. Na, de kezdjük a normális Minecraftkodást. Na, most mit kéne Minecraftban csinálni? Van sok fán. Akkor már csak egy ház kell. NPC faluba amúgy van örök vízforrásunk, úgyhogy... Az király. Azt is csináltam. Melyik oldalra jöjjön? Szerintem én elmegyek felfedezni. Megnézzem, hogy hol van jó kis... Én meg elmegyek azért a láváért ottane. Amúgy Gameplan, te itt mit csinálsz? Veteményes kertet? Nem. Ja, tudom, jó. A lávát meg a üzét összeöntöd, mi? De tényleg csináljatok már veteményes kertet, mert ha hát azt csinálom, van 25 vetőmagunk. Na hova lenne jó egy ház? Kifolyattam a lávát, mert nem érem el. Meg még mást is. Na jó, akkor itt jön az képbe, hogy ne dobd el a vödröt, te hülye! Remélem elér odáig a vödör. Jó, most állok ide egy kis veteményes kertet, de viszont az fával le kell izélni. Hogy szerintem én megtaláltam a tökéletes helyet, ahol van egy szép kis tavacska is. Én megtaláltam a tökéletes helyet a háznak. Oké, van cobblestone generátorunk. Halljátok, és akkor én egy pillés jövök. Addig vágás. Na itt vagyok. Miért nem halsz meg, basszus? Mi a szar? Ez mi a szart keres itt? Mi a... De nem á! Hogy essé bele a lávába? Essé bele a lávába? Fuck off. Itt. Majdnem én esek akkor bele. Legyen itt kell fa. Bazd meg, el fogom veszíteni a vödröt! Hát gyorsan hol a chest. Most. De... És átalakítottad az összeset. Nem az összeset. Minden cucc el van rakva, úgyhogy... Nem az összeset, még van 3x64 sima a... Gyere zombi, gyere kicsi zombi. Most miért? Nem alakítottam át. Gyere kicsi zombi. De úgy, hogy essé bele a lávába. Ó, az így jó. Nézd meg a ládát. Ez az, pont belelöktem a lávába. Fuck yeah. Pont a legjobb része égette. Az meg nem kell. Nem szeretem a zombiust. Azt mondja, hogy ez itt nem lesz. Nem? Akkor ezt a fát mindenki kéne vágni. Oké. Jó, viszont a házépítésre alkalmas helyet azt hol találtad, Bodály? Hallod, Bodály? Bodály! Ja. Tényleg engem még nem hallanak. Na Bodály, hol találtad ezt a házra építés alkalmas helyet, mit tudom én, kombó? Ha hozzám jössz, várjál, akkor magamhoz tépézlek, várjál. De viszont akkor a ládát meg fogjuk találni? Persze, nincs messze. Itt egy denevér. Ott repül. Csak itt csinálok egy kis helyet gyorsan. Itt lesz a ház. Ó, az jó. Tényleg jól néz ki ez a hely. Gameplant adok valamit. Adja. Ó vagy. Hihi. Tessék.
Szeplik. Halljátok, elcsináltok nekem hozni az összes fehér fát a chestből? Fenyőfát. Arra, amerre mutatok, nézzétek. Hol vagy? Felrepültem, amerre. De nem látlak. Istenem, nézd, itt vagyok. Ja. Na nézd, arra van, amerre ütögetek, arra van a chest. Nyíl egyenesen felém. Oké? Oké, na indultam. Azt eltévednénk. Csak nem látlak titeket amúgy. Szépen barangoltok. Csak azért kéne a fehér fa, mert abból lesz az oldala. De hát akkor nem fenyőfa, hanem nyírfa. Nyírfa, ja. Hát én fehér fát mondtam. Ja, én azt érzem, hogy fenyőfa. Fenyőfa. Még mindig nem De itt látom. jó kis. Hát nagyon közel van, baszki, én még mindig nem Ja, látom. már látom. Én már De, láttam. hol? Aha. Kövess engem. Mondom. De basszus, ez ne ütöges már. Miért nem volt? De én nem tudlak titeket megütni. Nézd már, mennyi fa van itt. Nem volt annyira nehéz megtalálni. Na szóval biztos fértünk, csak itt volt egy kis technikai problém, de visszatértem. Összes fehér fát kivettem a chestből. Elnézést. Csak én még egy kicsit látás vagyok. Már kivettem. Fuck off! Itt van, tessék. Amúgy name tagünk az honnan van? A Dungeonból. Dungeonban. Aha. Én viszont szerintem itt éjszakázok a ládánál. Ide lerakok egy warpot, bocsánat, mert... Nézd már, jönnek fel a zombék és még égnek. Úristen! Takarodjál visszafelé! Van itt még egy dungeon. Anyád. Mi asztra? Bekelj. Égek! Égek! Segíts már! Na végre. Köcsög! Anyád! Takarodjál visszafele, Józsi, mert úgy ér velem a popódat, hogy még azt megemlegeti még az anyukád is. Tudod, anyó, büdös anyukád. Na, azért. Csinálok egy vaskardot, mert ez így nem jó. Jó, de amúgy már nagyon pazaroljátok azt a kibaszott. Hát én 2 veszek el. Gameplan, neked is csináljak egyet? Na. Akkor nem kell neked. Jó, hát. Elvisszük. Építkezünk. Na, menjünk gameplant. Elviszem a fákiét is. Merre kell menni, azt ugye tudjuk? Várjál, ide rakok egy izét. Egy warpot, hogy cobblestone generátor. Ne! Úristen! Basszus! Azt hittem beleesse a lávába. Én is. Jó, mehetünk. Nálam van az összes cucc, úgyhogy most vigyázni kéne rám. Nem, de nem vesznek el. Nem arra kell menni. Hanem? Várjál, Arra. tudod mit? Bodai mester. Milyen plot me? Ja, azt tudom, hogy perpö. Okay. Na, ilyenért van kardom. Nagy ház lesz ez, de lesz benne egy ilyen jacuzzi. Az jó? Hát ezt hallod, jövőre se építjük meg. Egy vágás. Na hát egy csomó munka után, ezt amúgy leszedem, mert kurva rosszul néz ki az én fejemben. Ja, bocs, bocs! Gyere ide, megcsaplak! Na, hányszor ütsz meg? Ne ölj már meg! Na.
Tehát egy csomó építés után majdnem egy egész erdőt kivágtunk itt mellettünk. Hát azért nem mellettünk, de egy majdnem egész erdőt kivágtunk. Na, hát itt a házunk. Tehát most azért az előző Random Survivornél azért egy kicsit jobban építettünk, tehát most azért törekedtünk arra, hogy azért szép ház is legyen, meg úgy jó ház is legyen, meg stb. Úgyhogy most így nagyjából ez lesz így. 2 emeletes lesz a ház, csak még a felső emeletnek a tetején is megcsinálva, illetve a lépcsőt. Tényleg amúgy a lépcsőt azt megcsinálhatnánk. Hogyha már itt járunk. Anyás. Bocsánat. Na, akkor én ide képzeltem a lépcsőt. Egy. Így, mi? Így, mi? Így, nem, minden szép és jó. Itt vagytok? Amúgy srácok? Igen. Okay. Ja, igen, persze. Csak építkezünk, és koncentrálunk. Oké. Hát egy kis fát eltüntettem azért. Egy kicsit. Nem sokára itt a vacsora idő. Milyen vacsora idő? Megcsináltuk az asztalt. Anyás, Megcsinálta az asztalt. rosszul Én lesz csináltam meg. szopassal, te hülye lépcső. Elrontottam. Úgysem, ennek de szar hangja lesz. Na. Ja. Igen, tényleg, hogyha ilyen az énk, akkor ilyenre kell megcsinálni. Mi az? Ez minek nekem? Te dobtad el. Hát én biztos nem. Hát de én sem. Biztos, hogy én sem. Dun. What? Is this? What the hell is this? Na, Csinálok milyen egy lett ilyen- a Csinálok egy vízi ilyen étkező? könyvespoltszerű itt a... Milyen lett a vízi étkező? Mindjárt megnézem. Szerintem tök zsír. Nyam. De ma ilyen bárpultot kell készíteni. Édni. Az itt tök jól néz ki, nem srácok? A lépcsőnél. Nem tudom, mindjárt oda megyek, várja. Ja, Csak én itt a vízi lépcsőt átalakítom. olyan, mintha ez itt egy polc lenne. Azt Igen, én is úgy. Nézd, azt feldobom rá a vödröt. Ó, leesett. Istenem. Amúgy kéne jég, majd csinálni kell enchantable-t, és akkor gyengéd érintésre fel kell enchantolnia. Nézd, game, tök jól néz ki. Ott van a... És akkor polcon találok ott van a jeget, vödör. ha vasban nyomott, akkor ki lehet szedni a jeget, és akkor olyat tudok. Hogy? Csak kell hozzá még egy hol. Game, fordulj meg, ott van a polcon a vödör. Hol? Dű. Amúgy jó hozzá is. Üveg. Először is kérek, csak... Ó, creeper fejet is szedtetek? Köszönet creeper fejet. Nem hiszem. Én. Te szedtél creeper fejet? What a beautiful day. Ram, cowards. Na. Jaj, de faszán csinálni ezt. Itt vagytok? Én itt. Yep, I'm here. Handgaming. What the F is this? Yeah, who's in the sky? Sky! Megütlek. Drink, te le, te, ilyen. Én úgy akarom letenni.
Nem így! Aj, hülye. Nyilván kellett. Gameplan, Ha így nem segítek neked egy kicsit a favágásba. Na jó, kéne egy boltom, most már tényleg. Csinálom. Na, visszafaszak. Gameplan kész, kell. Aha, kéne. De nem adom oda. Na nem, itt van, tessék, hol vagy. Itt mögötted -e. Felrakom a polcra. Rakjad. Majd én felveszem. És ja nem, jó, nálam van. Ez milyen lépcső, basszus? Ez ilyen... Ez milyen lépcső? Melyik? Hát a lépcső, amit csinált, ez Ez tök jól néz ki, úgy Ez néz itt ki, mint hogy a polc, ez polc itt lenne. polc. Képkeretet kéne rakni rá. Hopp, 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 hopp. Hopp, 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 hopp. De mit csinálsz? Tényleg ablakokat is majd kéne. De ez tök jól néz így ki, nem? Most úgyse tudod bejönni semmi, max egy denevér. Valami átlátszót kéne oda tenni. Én